Tisztelt bankurak! Örömmel tapasztalom az előrehaladásukat. Örülök annak, hogy meghívókat küldenek ki a civil szervezetek felé, hogy meghallgassák végre őket. Annak viszont nem örülök, hogy egymástól elkülönítve hívják be a szervezetek vezetőit 20 perces meghallgatásra, vagy inkább kihallgatásra. Ennek rossz az üzenete, uraim. Csak közösen és nyíltan. Külön-külön nem megy. Ebből így nem lesz társadalmi megbékélés. Mire készülnek, uraim? Bankurak, higgyenek nekem. Innen nincs menekvés, csak egy út van. A teljes beismerés. Minél elébb, annál hamarébb esnek túl rajta. Október 20-án olyan méretű motorizált konvojjal indulunk meg Budapest irányába, amilyet önök még nem láttak. Képzeljék el, egy hónappal előtte mindössze 300-an voltunk a téren, és elfoglaltuk azt. Most sok ezren megyünk, sok millió lóerővel. Emberek, ezrek, tízezrek üljenek a járműveikbe, ez az utolsó esély arra, hogy a Szentestét békében és nyugalomban töltsük. 1000 busz szervezzenek vidékről, az mindössze 50 000 ember. Miközben millió számra fosztanak ki bennünket, ez nem sok. Fuvarosok, taxisok, civilek, elérkezett a forradalom ideje. Nem valami ellen, nem valaki ellen, hanem valamiért. A beismerésért, a jóvátételért és a társadalmi megbékélésért. Október 20-án Ócsáról soha nem látott hosszúságú járműkonvoj indul Budapest felé. Döntsünk világrekordot, emberek, méretből, létszámból és összefogásból. Ha másért nem, hát akkor ezért. 23-án mindenki ünnepelhet, megemlékezhet, pártoskodhat és koszorúzhat kedve szerint. De 20-a, emberek, az összefogásról kell, hogy szóljon. Aki most nem lesz ott, a saját járművének megszokott biztonságában, az ne jöjjön utána, hogy elvitte mindenét a végrehajtó, mert nem fogunk tudni segíteni. Ha 20-án ott leszünk, és elég sokan leszünk, akkor győzelem születik. Emberek, aki most nem lesz ott, az élete végéig bánni fogja, hogy nem jött el. Bánni fogja, mert nem mondhatja el büszkén, hogy én ott voltam. Találkozzunk október 20-án, Ócsán, délelőtt 10 órakor. Még nem végeztem. Engedelmükkel, egy kis meglepetéssel készültem a bankuraknak. Dicsőséges bankurak! Petőfi Sándor után szabadon. Dicsőséges bankurak, hát hogy vagytok? Viszkete úgy egy kicsit a nyakatok. Új divatú nyakra való készül most számotokra, nem cifra, de jó szoros. Tudjátok-e, mennyit kértünk titeket, hogy irántunk emberiek legyetek? Vegyetek be az emberek sorába. Rimánkodott a kifosztott nép, de hiába. Állatoknak tartottátok a népet. Hát ha most, mint állat fizetti néktek, ha megrohan, mint vadállat bennetek, s körmét fogát véretekkel festi meg, ki a síkra a házakból, milliomok? Bankárlő fegyvereket fogjatok, az alkalom maga magát kínálja. Ütött a nagy bosszúállás órája. Évekig híztak rajtunk a bankurak, most rajtok a mi kutyáink hízzanak. Vasvillára velők, aztán szemétre, ott egyék a kutyák őket ebédre. Hanem mégse, atyafiak, megálljunk. Legyünk jobbak, nemesebbek önálluk. Isten után legszentebb a nép neve. Feleljünk meg becsülettel nékie. Legyünk nagyok, amint illik mi hozzánk, hogy az Isten gyönyörködve nézzen ránk, s örömében mindenható kezével fejeinkre örök áldást tetézzen. Fájtlat a sok éves kínokra. Ha a bankúr vétkeit bevallja, s megbánja,
Ha jóvá teszi bűnét, és letölti büntetését, a károkat megtéríti, s igazunk elismeri. Bankurak, ha akartok, jöjjetek. Itt a kezünk, nyújtsátok ki kezetek. Legyünk szemei mindjárt egy láncnak, szüksége van mindnyájunkra a hazának. Nem érünk rá várakozni, szaporán, ma jókor van, holnap késő lesz talán. Ha bennünket még mostan is megvettek, az Úristen kegyelmezzen ti nektek. Csányi Sándor és társai, kérjenek bocsánatot a néptől, majd azonnal állítsák le a kifosztásokat. Ha ezt nem teszik meg, elszabadul a pokol.